Jó reggelt! Itt a Miket ettem július részének első epizódjában. Hát a mai reggelim az dinnye, tegnapról maradt zöldségek, csirkemelsonka, ilyen vajkrém, sajt, és mostanában mindig így csinálom, vagyis most 2 napja vagy 3, mióta van itthon dinnye, hogy nem iszok reggelvizet, hanem inkább eszek egy kis dinnyét, hogy legalább eszek egy kis gyümölcsöt. Ezt megeszem, és utána a szendvicset, és utána iszok még egy pohár vizet, és akkor így megbírom enni a gyümölcsöt, mert amúgy, hogyha innék egy pohár vizet, már nem kívánnám, úgyhogy ezzel indul ez a rész. Gyerekek nincsenek itthon, Vivike mamánál, párom dolgozik, Marci az ánkai táborba, jövök majd vissza az ebéddel hozzátok. Na hát sziasztok, és itt is üdvözlök újra itt mindenkit a csatornámon. Július Miket ettem első felvonás, első 2 hete lesz ebben az epizódban. Ma nálam pontosan július 1-e van, a reggelit mutattam nektek, délelőtt ittam egy gyors kis teljes kávét, és az előző részben utoljára ebédelt kaját fogom ma enni, ugyanaz tegnap volt, ti később láthatjátok. Ez a pestós tészta, felturbozva, de mielőtt belecsapunk, egy kis info erről a részről, hogy mi várható. Ez egy különlegesebb rész lesz, ugyanis szerintem ez egy rövidebb rész lesz, mert hogy a héten még a gyerekek oda vannak. Marci zánkai táborba holnap után jön haza, Vivike mamánál holnap jön haza, és hát így most elmondom, mert ti utólag látjátok, de a balatoni zánkai tábor után lesz ugye egy hétvégünk itthon, párom megy ilyen kerti partira, szóval nagy főzés nem lesz, egy tartalmas levest fogok készíteni, és valami könnyű másodikat, ugyanis hétfőn megyünk nyaralni a Balatonra, Siófokra, úgyhogy ott fogunk reggelizni, ebédelni, vacsorázni, azt majd külön videóban láthatjátok a nyaralós vlogot, itt a Miket ettem be meg majd csak a kajákat, és azután, mikor hazajöttünk, tartunk egy hétvégi főzést, és belecsapunk a suli menzába, úgyhogy kevés főzés lesz ebben a részben, de ebbe a videóba bele fogom rakni nektek azokat, amiket reggelire eszünk, vacsorára eszünk, a sulimenzás ebéd, ha lesz, le lesz fotózva, kóstolást a másik részben láthattok, a sulimenzásba, mert nekem ez így igaz, hogy több munka kétfelé venni, de tudom, hogy valaki csak az a videó fog érdekelni. És most, hogy elmondtam a tényeket, akkor kezdjük egy kóstolással ezt a részt. Sokat beszélek, úgyhogy néha félre hibázok, bocsi. Szóval maradt még az előző részből egy nagyon kicsi pestós tészta, mivel még tart a kánikula és legalább 30 pár fok van kint, és délelőtt egyébként sem voltam itthon, 4 vagy 5 helyen jártam, befizettem a suli menzát, elmentem Foxposra, elmentem a Coopba, Marcival tegnap beszéltem gyroszkér péntekre, szóval ahhoz vásároltam be húsokat, voltam még például csomagot feladni. Na a lényeg az, hogy mindig megkapom, hogy milyen egészségtelenül leszek, meg nem eszek jól, szerintem ahhoz képest, hogy nyilván eszek szénhidrátos ételeket, rengeteg zöldséget eszek, és ez a szerencsém, mert imádom a zöldséget. És most ugye vagyok olyan kényelmes helyzetben, hogy külön nem kell főznöm a klasszik gyerekmenüket, tehát van időm úgymond magamnak ilyen szép kis tányérokat összeállítani, és mivel nem akarok főzni, ezért úgy döntöttem, hogy csinálok egy ilyen nagyon finom kis zöldségtálat. Volt tegnapról egy fél avokádóm, vágtam egy kis hagymát, egy negyed, inkább egy harmad cukkinit lepirítottam olívaolajon. Lesz mellette paprika, paradicsom, uborka, ezek tegnapról maradtak, aszalt paradicsom és kapribogyó, és ezt meg fogja koronázni a tegnapi pestós tészta, úgyhogy majd ilyen húsmentes ételt fogok nektek hozni, vagy mutatni. Egyébként annyit akarok mondani, hogy ez a meleg nagyon jókor jött, ugyanis kevesebbet eszek, több zöldséget, így laposabb lesz a hasam, amire szükségem is van, mert jövő héten ugye megyünk Siófokra, úgyhogy most nagyon figyelek arra, hogy inkább több zöldséget fogyasszak, és kevesebb kenyeret, vagy ilyesmi hízlalót. Nem mindig sikerül, de így most igen. Melegítem a pestós tésztát, és kezdjük ezt a részt egy hosszú kóstolással. Tökéletes ebéd ebbe a nagy melegbe, ugye az előző részben látott pestós tészta, ami van még egy kis sajt, és akkor mentek mellé a zöldségek, úgyhogy kóstolunk. Tegyünk magunkat szépre szó szerint, úgyhogy nézzük is meg ezt a kis finom tálat. Itt is vagyok az ebédemmel, ami nagyon egyszerű, és mondjuk elmennék egy étterembe, mondjuk pont ilyen összeállítás nincsen, csak gondolom ilyen vegetáriánus étterembe, és ez 2500 lenne, simán kifizetném érte, mert megéri. Na nézzük is meg a nyokit, ami tegnapi. Amúgy frissen jó volt.
És akkor most csinálunk egy ilyen extra falatot, cukkini, paprika, paradicsom, szárított paradicsom, avokádó, hoppá! Na így, még egyet, így. Na nézzük. Imádom. Tehát konkrétan én úgy eszem az avokádót, mint az almát. Tudom, hogy krémnek is jó, csak akkor rá kell tenni egy kenyérre. Így meg magába is. Isteni finom. Zucchini. Ezért szeretem a nyarat, mert nyilván sokkal olcsóbbak a zöldségek, és sokkal jobban is kívánom. Hát ez 5/5. Jövök majd vissza az esti vacsival. Ketten vagyunk itthon párommal, úgyhogy valami kis könnyű meleg szendvicset vagy ilyesmit gondoltam salátával, de majd mutatom. Jó reggelt, sziasztok! Ma 5:50-kor keltem, most 6:50 van, most fogok reggelizni, úgyhogy már éhes vagyok. Fagyasztóba találtam császárzsomlét, kiolvasztottam, ment rá ez a nagyon finom zöldfűszeres, ilyen krémecske, 2 szelet csirkemásonka, ketchup mustár, majonéz, paprika paradicsom, tető, és jó jéghideg Coca-Cola. Így indul ez a mai nap, megyek Vivikért, és majd mutatom a mai ebédet. Nem tudom mi lesz, mert nem leszünk itthon. Szóval megérkeztem anyuékhoz, ugye Vivike itt töltött egy pár napot, és anyu ilyen vegyes gyümölcslevessel várt, ami jó hideg volt, isteni volt, a második fogás pedig rántott csirkeszány volt, és rántott zeller, hát én zellert még így nem ettem szerintem kirántva, de isteni volt, nem annyit ettem, ami a tányéromon van, hanem legalább még vagy 4-5 karikát, rizs volt hozzá, és kovászos uborka. Sziasztok! Vivike most már itthon van, úgyhogy uzsonnázni fogunk, délután 4 óra van. Én megbontottam ezt a humuszt, életemben először vettem ilyen humuszt, és isteni finom. Nagyon-nagyon jó, úgyhogy ezt kentem a kenyérre, zsíros kenyér lett volna, de akkor humusz lesz, egy picit csípős, paprika, paradicsom, lilahagyma, és jól behűtött citromos sör, úgyhogy ez a mai uzsi. Kálisan finom, úgyhogy jött még egy kis uzsika, egy kis repeta. És hát estére is humuszt ettem, annyira bejött, beletöltöttem egy paprikába, raktam hozzá még zöldségeket, és egy medvesajtot, úgyhogy ez volt a vacsorám. Jó reggelt, sziasztok! A mai reggelim humusz, egy szelet csirkemásonka, lilahagyma, egy paradicsom, és behűtve van ilyen kalóriaszegény Fusti zöld tea, epres, aloe vera, úgyhogy ez jutott mára. Jövök majd vissza az ebéddel. Döntöttem, hogy nem főzök 3 félét, szóval acsarára megcsinálom a giroszt, abból már Vivike tud adni ebédre, ugyanis este érkezik Marci a Balatonról, nekem pedig lecsó lesz. Volt egy ilyen bontott paradicsom szószom, azt ráöntöttem a cukkinire, a paprikára, és még ugye az üvegben lévőt is felhasználtam, úgyhogy nekem lecsó lesz, a gyerekeknek pedig girosz. Vivike eszi a giroszt, előkóstolja, úgyhogy neki az az ebéd, nekem pedig cukkinis lecsó egy tojással lesütve. A lecsóból van még a fele, úgyhogy az nem tudom, este megeszem, vagy fagyasztó. Tojásos lecsó lett volna, de így mellé sütöttem, hogy legyen egy kis fehérje is azért a mai étkezésbe, jó kis mátogatós. Jó étvágyat! 4:45, uzsonnázni fogok, mert éhes vagyok. Ilyen kis krém, egy kis szalámi. Néztem most egy kajás videót, ahol szalámikat tesztel a fickó, úgyhogy jöttem is a hűtőhöz. Ez volt a nagy hibám. És uborka és sajtkecsup. És akkor ilyen tetősen. Ilyen gyors bekapós. És hát mutatom nektek, hogy aznap kigazoltam a paradicsomot, meg fel kellett kötni, és leszettem az első termésünket. A gyerekek ettek a giroszból, ennyi maradt nekünk, ezt ketté osztottuk párommal, én főleg zöldségeket ettem, lilahagyma, paradicsom, saláta, avokádó, egy pici giroszhús, és beleraktam a tortillába, ezzel szigetöntettem. A reggeli lecsó a tegnapról maradt, úgyhogy ez a reggeli most.
Sziasztok! Itt a szombati napon, bocsi a fejemért, de nem az a nap van, amikor sminkelek, tehát főzés volt. Mentem reggel a Coopba, ugye is holnap után készülünk, holnap után megyünk nyaralni. Közben párom elment kerti partira, ott tarját fognak sütni, este jön majd haza, úgyhogy ő nem ebédel itthon. Ebből kifolyólag mutatom a mi ebédünket. Készítettem egy kis pörköltöt, és lesz hozzá pennetészta. Itt gondolkoztam, hogy mit kéne főzni, és azért döntöttem a pörkölt mellett, mert ha megyünk nyaralni, olyat sose eszünk, hanem mindig ugye lángos, pizza, gyrosz, sült húsok, rántott hús, úgyhogy pörkölt, penne, mutatom, ha tálaltam. Szedtem magamnak is, az enyémben nagyon kevés hús van, ugyanis úgy akarom, hogy holnapra is maradjon, ne kelljen főzni, úgyhogy én magamon spóroltam, egy jó nagy kovászos uborka a Lidlből, és penne, jó étvágyat! Ezt azért mutatom meg, mert szerintem nagyon jó vétel volt. Vettem 4 darab ilyen nádudvari joghurtot a Coopba, 43 forint volt darabjuk, mert 19-én lejárnak, tehát ma van ugye 4-e, 15 napig, és arra gondoltam, de hát nyilván tehát nem közeli lejáratú, és kérdeztem a Coopos sajt, hogy ilyen olcsó, és nagyon olcsón tudták beszerezni. Viszont én abszolút nem vagyok oda így ezekre a joghurtokért, úgyhogy bele fogjuk rakni ezt a 2 pálcát. Most egyenlőre 2 csinálunk meg, és megy a fagyasztóba, jégkrém lesz belőle, a múltkor valaki tanácsolta, úgyhogy megnézzük, hogy működik. Erre kíváncsi vagyok, hogy ez így mennyire fog működni. Úgyhogy rakom a fagyasztó, és akkor pár óra múlva visszatérünk. Na, egy kis szünet a pakolás közben, 3:45 van, úgy néz ki, hogy megfagyott, már csak ki kell belőle szedni valahogy. Körbevágtam egy késsel, úgyhogy jöjjön az igazság pillanata, félkézzel. Hoppá, ez nem jó így. Rájöttem, hogy így jár, csak félkézzel nehéz felvenni. Tadam! Na, kóstoljuk meg. Jó, nézzük is meg akkor. Hát én ezt most megeszem, ahogy van. Aztán megyek vissza pakolni a bőröndökbe. 2 féle palántám volt ez a tojás alakú a paradicsom, a másik pedig a koktél, ezeket szedtem le most estére, humuszt eszek, sült sonkával, sajttal, lilahagymával, paradicsommal, összesütöm az összenyomiba, megy még rá sajt és avokádó, ez volt a vacsorám. Reggelire sajtos grissiniket sütöttem, ezt a pennybe vettem, ehhez ettem egy kis szalámit, illetve paradicsomot. Vasárnap van, holnap megyünk nyaralni, szóval maradt még tegnapról egy kis pörkölt, direkt így terveztem, hogy ma ne kelljen főzni, és elé készítettem még egy kis kockalevest, ahogy láthatjátok, még volt pennetészta is, úgyhogy ez volt a vasárnapi ebédünk. Mi vacsira ketten meleg szendvicset ettünk, sült csonka volt benne, uborka, sajt, összesült az összenyomiban, ment rá kence és mellé paradicsom, ez pedig már a másnap reggel, indulunk nyaralni, ott mindenki választott, amit szeretett volna a büfébe, én azt hiszem 900 forintért vettem egy ilyen fitness zsemlét, tavaly is ezt tettem, ilyen tormás krém volt benne, ebédünk a Mustafa étterembe volt, úgy, ahogy tavaly is, idén is 2 girosztálat kértünk, és azt úgy ettük, hogy 4-en ettük, mert tudtuk, hogy ezt legalább meg fogjuk tudni enni, mindenki választott mellé üdítőt, nos, hát a girosztálakról annyit, hogy nagyon finomak, ám bár egy jó étvágyú ember, vagy egy átlagosan éhes ember szerintem egyedül meg tudna enni egy girosztálat, tehát mi úgy emlékeztünk, hogy ez tavaly nagyobb volt, de minden esetre elég volt, jól laktunk vele, mert nem volt az a cél, hogy dugigegyük magunkat, és aztán ne tudjunk megmozdulni, úgyhogy kikértük a 2 girosztálat, és akkor kértünk még mellé pluszba 2 tányért, limonádét ittunk hozzá, hát az egész azt hiszem, hogy valami 14 000 forintot fizettünk az üdítőkért és a 2 tálért. A vacsoránkat ezen a helyen fogyasztottuk, ez a Paletéria, ez a Petőfi sétány leges-legvégén található, túl itt már a szállásunkon, viszont nagyon-nagyon kis csendes hely, és itt helyben sütik a nápolyi pizzákat, van kemencéjük, van játszóterük kicsiknek, kedves gyors felszolgálás volt tévé is, lehetett nézni a foci meccset, úgyhogy igazából itt úgy voltunk vele, hogy én nekem alkalmazkodnom kellett Vivikéhez, mert ő pizzát akart enni, és tudtuk, hogy egyedül nem eszi meg, úgyhogy mi ketten ettünk egy pizzát. Párom ő hamburgert választott krumplival, a Marci pedig bolonyai spagettit,
Mindenki kért egy üdítőt, a gyerekek egy-egy üdítőt, párom egy nagy korsó sört, én pedig egy hugót, ami ilyen bodzás ízesítésű volt. Egy üdítő, egy pizza, egy hamburger menü és gyerek bolonyai, illetve a sör és a hugó borravalóval együtt volt 18.360 forint. Hát nem a legolcsóbb hely volt, tény és való, viszont nem bírtuk megenni a pizzát se, hazavittük, itt mutatom a blokkot tételesen, és ízlet minden, szóval nagyon-nagyon finom volt tényleg. Marci megette a bolonyait, és párom is meg tudta enni a hamburgert, de a sült krumplit már nem. Reggelire volt még egy szelet pizza, és vettem frissen sült fornettiket a boltban. Ezen a napon Siófok belvárosába voltunk, és akkor útba ejtettünk egy kis mekit. Én itt sajtos mekroját választottam, egy salátával és zéró kólával, a gyerekek pedig a szokásos, amit szoktak kérni, úgyhogy ez volt az ebédünk. Itt mutatom a blokkot, hogy mennyibe került. Ezen a napon nagyon fáradtak voltunk, mert egész nap mentünk, meg fürödtünk, és a foodórán keresztül rendeltünk kaját a Mustafából, a gyerekeknek egy-egy bolonyait, de mivel Vivike nem bírta megenni, én azt tettem meg maradékot, párom pedig külön még rendelt egy kemencés giroszt, nagyon olcsón jött ki így, hogy házhoz kértük, mert nyilván nem kellett borravalót fizetnünk, nem kellett vennünk üdítőt, nem kellett vennünk semmi extrát pluszba, és mivel új voltam ezen az alkalmazáson, kaptam valami kupont is, úgyhogy itt láthatjátok végeredményben, hogy mennyit fizettünk így a házhoz szállítással együtt. 1:30 jöttünk ebédelni, Székesfehérvárból még semmit nem láttunk, kis kakas vendéglő, és kezdünk éhesek lenni. A reggelit azért nem vettem föl, mert én egy darab ilyen sajtos pogácsát ettem fornettist, itt pedig az ebédünk, Székesfehérváron vagyunk, a taxis ajánlott ezt a helyet, hogy hatalmas adagok vannak, és hát tény és való, már az uborka salátát, mikor megláttuk, azt mondtuk, hogy hűha, mi brassóit kértünk, Marci pedig tarját kért, ami ilyen, nem is tudom már mi volt a pontos elnevezés, tehát párom és én egy-egy brassóit, mi azt úgy ettük a brassóit, hogy ketten Vivikével, és itt se bírtuk megenni. Párom se bírta megenni az övét, és Marci sem, szóval lehet, hogy sokat fizettünk az ebédért, de nekünk ez kitette a vacsorát, és ugyanis elcsomagoltattuk. Emellé még mindenki kért egy üdítőt, és így fizettünk, mindjárt mondom nektek, hogy mennyit. Körülbelül 25 000 forintot, ebben benne volt az elcsomagolás és a borravaló, az üdítők, a savanyúság és a 3 főétel, de ahogy láthatjátok, pedig itt már ettek a gyerekek, még bőven maradt, úgyhogy ez volt a vacsoránk, reggeli nekem egy gyors bekapós vajas croissant. 2:45 van, indulunk ebédelni, találtunk itt valami éttermet, valami fickóztolgatott, valami szórólapot, park vendéglő, úgyhogy oda fogunk menni. Hát most már azért kezdünk éhesek. Lemaradt a vége, hogy éhesek voltunk, a következő hely az eddig legolcsóbb hely volt, ahol jártunk, igaz, nem is ettünk teljes adagokat, úgyhogy mutatom nektek, mindenki kért egy kólát, kivéve én. Tehát én semmilyen innivalót nem kértem, Marci kért egy marhagulyáslevest, ez 3000 forint volt, egyébként a levesek 1000 forintosak, amik ilyen húsmentesek. Párom egy ilyen magyaros tarját kért, én pedig egy brokkolis csirke mellett kértem sajttal, ezek féladagok voltak, tehát 2500 forintba kerültek, plusz a saláta, meg ugye a 3 üdítő, ezért fizettünk 11 000 forintot, ebbe benne volt a borravaló is, hazafele pedig Siófokon megálltunk a pizzériánál, és elvitelre kértünk 2 pizzát. Pizza elvitellel együtt 8666 forintba került, mert az elvitelre is pénzt számoltak fel. Egy-egy ilyen cikket ettünk párommal, a többit megették a gyerekek, mert nagyon-nagyon vékony volt a pizza. Reggelim kimaradt, ebéd 1:30 a Selkútnál egy hotdog, és már itthon is vagyunk. Vacsorára hoztunk a helyi giroszosból, én sajtgolyót eszek, rizsgolyót, sült krumplit és mártogatóst, nem fogom tudni megenni az egészet, úgyhogy a krumplit még 3 napig fogjátok látni. A gyerekek girosztára tettek, párom pedig hamburgert. Jó reggelt, sziasztok! Itt vagyunk a nyaralás utáni első napon. Már felraktam főni egy kis csirkelevest, fő a hús, és akkor reggelizni fogok. Semmi extra, mert amúgy ilyeneket szoktam enni, de hogy most 5 napig nem ettem ilyet, és most annyira kívánom megint, hogy ezt el sem tudom mondani, nem nagyon voltak ilyen normális reggelik, tehát egyszer van egy teljes kiérlésű kenyerem, egy kis vég,
látható. Nem ettem az elmúlt napokban szalámit, nem ettem sajtot, ez ilyen parenica, füstölt sajt. Tegnap az Aldiban bevásároltunk egy pár zöldséggyümölcsöt, uborkát talán ettem a giroszban, meg paradicsomot, joghurtot se ettem, úgyhogy ez a kis reggelim. Nagyon-nagyon örülök neki, hogy itthon vagyunk most, mert úgy elég volt. Úgyhogy kaja szempontból meg nagyon kívánom a saját kajáimat, főztömet, a saját kis megszokott ételeimet, úgyhogy ez a reggeli, és jövök vissza az ebéddel, egy kis húsleves lesz, és sült hús. Hát sziasztok mindenkinek, itt a Miket ettemben 1000 éve nem jelentkeztem már be, ugye láthattatok egy nyaralós vlogot, most pedig már itthon vagyunk, ez egy szombati nap, fő a húsleves, igaz, hogy meleg van, de annyira kívánunk valami levest, egy kis csirkeszány van benne és zöldségek, és a maradék csirkeszárnyat pedig lesütöm, csináltam hozzá rist és uborka salátát. Szilu konyhája újra kinyitott, 2 napig, ugyanis hétfőtől sulimenza lesz, úgyhogy úgy fogom csinálni, hogy a kóstolást nem tudom, mondtam-e, az a külön sulimenzába lesz, de ebbe a részbe is be fogom rakni az ebédeket. Úgyhogy tartsatok még velem ebbe a kemény 5 napba, és jövök vissza majd a tálalással. Gyönyörű sárga lett a húslevesem, pedig nincsen benne se ételízesítő, se semmi, csak ugye a hagymának a héja, meg ugye a zöldség, meg a csirkeszány, csak só, ennyi fűszer van benne, úgyhogy így is lehet. Hát nem teljesen, nem olyan, mint nyilván egy falusi tyúkhúsleves, de ez most nagyon jól fog esni, úgyhogy főzöm bele a tésztát. Mégiscsak legyen már egy kis hús a levesbe, ugye 3 csirkeszárnyat abba belefőztem, a többit pedig lesütöttem, jó kis uborkasaláta ment hozzá, illetve rizs. Én pedig rizs helyett megeszem a tegnapról megmaradt krumplit, ami a sajtgolyóhoz volt, de hát így se fogom tudni megenni, úgyhogy még láthatjátok majd még egyszer ebben a részben. Na, barátnőm nemrég hívott, hogy átjönnének, visszahozná a macska kaját, úgyhogy gondoltam, hogy gyorsan összedobok egy ilyen kis vendégvárót, amit találtam itthon. Ezt egyébként az Aldiba vettem a múltkor, ilyen snacktároló 1000 forint, ebbe raktam különböző rákcsákat, Oreo, sózatlan mogyoró, mogyorós chips, tuckeks, ropika. Aztán raktam ki humuszt, egy kis kenyérrel, zöldségeket, ilyen kis szalámis falatkákat, és raktam ki ezt a sajtot szőlővel, úgyhogy ezzel várom őket. Készítettem még egy házi limonádét a gyerekeknek. Van ilyen, mikor tudjátok, valaki oda telefonál, hogy jön, nyilván nem várod üresen, valami kis rákcsát készítesz. Még most nem jöttek, úgyhogy gyorsan készítettem. 2 szelet tortillát felvágtam 3 szögekre, ketchup, csirkemásonka és sajt, és megsütöm az összenyomíba, ilyen kis falatkák lesznek. Akkor mutatom még egyszer, így lesz teljes a kép. Úgyhogy jöhetnek a vendégek, késnek, de legalább volt időm, akkor addig egy picit így még felturbózni. Barátnőm nagyon dicsérte a humuszt, úgyhogy tényleg ajánlom, kóstoljátok meg, mert isteni finom. Közben a gyerekeknek még készítettem egy kis gyümölcstálat, volt benne barack, kiwi, szőlő, 2 barack, áfonya. Ez pedig az én vacsorám, ami maradt ugye a vendégváró kis tárból, abból csipegettem zöldség, gyümölcs, egy kis falatka, és a többi. Még mindig eszem ezt a humusz, egy kis tuckeks, paradicsom és áfonya. Ebéd, tegnapról maradt húsleves, azt tesszük, az enyémben nem jutott hús, nem baj, így is nagyon finom volt, aztán a második tarja volt, amit pácoltam, sóbors, fokhagyma, egész hagyma, zsír, egy pici víz, fólia alatt, aztán fólia nélkül sütöttem. A többieknek rizs volt hozzá, én meg még eszem ezt a 3 napos sült krumplit, egy kis kovászos uborka volt még hozzá. Sziasztok, egy kis bejelentkezés, éppen a nyaralós vlogot vágtam meg, most elkezdtem csinálni a Miket ettemet, én megeszem a gyerekeknek a gyümölcsmaradékát, Vivike elment apukámékhoz, párom a Mekiben van, úgyhogy ez az uzsonnám, már ettem egy jó pár áfonyát. Egyébként van most itthon pöszméte, sárga barack, őszi barack, kiwi, áfonya, szőlő, alma, narancs. Szerintem mindent felsoroltam, úgyhogy most teli vagyunk gyümölcsel. 3-an voltunk itthon, mindenki választotta a szokásosat, én most egy ilyen Big Mac-et kaptam krumplival, mert ehhez járt a pohár, de én nagyon szeretem a Big Mac-et is, megszerettem, meg egy ilyen szósz, úgyhogy ez ilyen kifejezetten ilyen foci VB-re készült menü, és ez a kis pohárka volt benne, úgyhogy tök jó emléknek. Természetesen nem bírtam megenni a krumplit, úgyhogy majd láthatjátok következő nap.
Nem tudom, mi ez pontosan, anyósom vette az Oceanbe, de ezt nagyon sokáig fogjátok látni, ugyanis most már, ha reggelizek, minden nap ezt fogom reggelizni, nagyon alacsony a kalóriatartalma, és nekem nagyon ízlik, úgyhogy ez lesz a szendvicseim alapja. Ezen most volt sonka, parenyicasajt, uborka, paradicsom és áfonya. Sziasztok, itt a Miket ettem be, ma hétfő van, helyzetjelentés, Vivike apukáméknál nyaral, majd szerdán jön haza, tehát ő ebbe a részbe már nem fog itthon ebédelni, hanem a csütörtöki napon, ami már a következő rész lesz. Úgyhogy ez a 3 nap suli menza lesz, Marcival ketten vagyunk itthon, viszont a következő részben még lesz 2 suli menza, csak ugye ti félbe látjátok. Na mindegy, szóval az a lényeg, hogy nem főzök, a suli menzába látjátok majd a kóstolást, vagy már láttátok, itt pedig csak megmutatom. Egyébként maradt tegnapról tarja is, még rizs is, úgyhogy a tarját lehet, hogy estére megesszük vacsira, de majd úgyis látjátok. Az első sulimenzás ebédünk, ketten ettük, kertészleves és bolonyai spagetti, itt ebben a részben csak az én adagomat mutatom meg nektek, úgyhogy bőven maradt belőle, az ment a fagyasztóba, a bolonyai az pedig elfogyott, ugyanis Marcival ettük ketten, én egy nagyon kicsit ettem, ő pedig már evett belőle, és a maradékot pedig nagyjából még 1,5 óra múlva megette, úgyhogy azt nem kellett lefagyasztani. Kóstolást, pontozást a sulimenzában már láthattatok. Ezen a délután ugye 2-szer evett bolonyait, megette még a tegnapról maradt dupla sajtburgerét, és estére pedig 2 szelet tarját evett még a tegnapról, nekem pedig itt van a maradék sült krumplim egy kis uzsonnának ketchuppal, ez pedig már a vacsora, Marciét elmondtam, Vivike nincs itthon, egy kis kenyér, egy kis parenyicasajt, zöldségek, mustár, pesto, úgyhogy ez volt az aznapi vacsorám sonkával. Mondtam, hogy reggelire kukoricalepény lesz, pesto volt rajta, egy kis főtt vagy sült csirkemelsonka tegnapi zöldségekkel, ez pedig a sulimenzás ebéd, zellekrémleves bogyókával, sült csirkeszomb bulgurral és uborka salátával. Mutatom, hogy én melyikből ettem és mennyit. Én olyan jól laktam, hogy délután semmit nem ettem, 9:30-kor viszont ettem egy hotdogot sok sajttal, salátával, pestóval, házi paradicsommal és zöldségekkel. Szokásos reggeli, kukoricalepény, körözött, sonka, parenyicasajt, paradicsom és limonádé, sulimenzás ebéd, alföldi reszelt tésztaleves és rakott káposzta, Marcival ketten ettük ma szintén, ugyanis Vivike még nincs itthon. Természetesen ma se fogyott el egyik ebéd sem, viszont nem lett lefagyasztva, ugyanis csütörtökön nem tudjuk még, hogy milyen lesz az ebéd, úgyhogy megtartottuk a hűtőben mencsvárnak, de ha úgy alakul, akkor még le tudjuk fagyasztani. Délután kívántam valami édeset, áfonyás fagylalt, egy kis kanál nutella, oreo keks és áfonya, ez volt az uzsonnám. Vacsira, saláta, sajt, uborka, paradicsom, pesto, 2 szelet csirkemelsonka körözött, és ez a ceres kenyér volt. Ezzel zárul ez a rész, találkozunk a következő részben, abban 2 nap sulimenzával indítok, és lesznek majd főzések hétvégén, meg lesz egy másik sulimenza, de majd a következő részben úgyis mondok mindent. Ha tetszett, dobj egy lájkot, és ha nem tetted, még iratkozz fel a csatornámra, legyen szép napotok, sziasztok!